A gyakorlati versenyszámmal folytatódott ma a háromnapos megmérettetés. A fiataloknak többféle péksütemény elkészítésével kellett bizonyítaniuk szakmai rátermettségüket. A Szent István iskola pedagógusa szerint a diákok nagy lelkesedéssel készülnek az ilyen versenyekre. Egyrészt a próbatétel, másrészt a szakmunkás vizsga kiváltásának lehetősége miatt. Aki ezen a megmérettetésen jól szerepel, annak ugyanis nem kell vizsgáznia. Fehérváron az egyik legnépszerűbb szakma, és nagyon sok gyakorlati képzőhely van, aki miután végeztek, fel is veszi őket és alkalmazza. Az országos versenyen a középiskolák legjobban teljesítő fiataljai mérkőznek meg egymással. A vizsgához hasonlóan a diákok nem csak a gyakorlati tudásukat mutatják be, elméleti feladatokat is megoldanak. Írásbeli feladat részeket, utána ebédet követően végrehajtották a szóbeli feladatokat, mai napon pedig kétféle gyakorlatot végeznek, az egyik a termékelőállítás, tehát klasszikus péksüteményeket, péksüteményt állítanak elő, és az iskola területén pedig a labor feladatot, illetve csomagolási feladatot hajtanak végre. A pék szakma kiváló tanulója versenyt 1959 óta rendezik meg minden esztendőben. A megmérettetés pénteken az eredmény hirdetéssel ér véget.